A Northern Solutions ZRT-t azért hoztuk létre a tavalyi évben, és így hát egy friss magyar startup vagyunk a robotikában, hogy ezt a technológiát eljutassuk vállalatokhoz. Mi azt láttuk, hogy ezek a robotok nagyon sok mindenre képesek, de bizony itt hiányzik az a szoftveres háttér, amivel egy vállalat igazából használatba tudja venni ezeket a robotokat, és ki tudja használni a képességeiket. Alapvetően a Unitree robotokkal kezdtünk el foglalkozni, méghozzá 4 lábú Unitree robotokkal, mert azt látjuk, hogy kiváló árérték-arányú robotokról van szó, és alapvetően világszinten is 60-70%-os a Unitree-nek a piaci részesedése. Így egy nagyon gyorsan fejlődő és agilis technológiával tudunk dolgozni, és erre tudjuk építeni a megoldásainkat. Alapvetően abban segítjük a vállalatokat, hogy a telephelyeiket, objektumaikat meg tudják védeni, így ezek a robotok őrző-védő szolgálatba állíthatók a Northern által készített szoftver segítségével. A robotflották gyakorlatilag autonóm éjszakai, akár nappali járőrözést tudnak végrehajtani, a rájuk rakott kiegészítő szenzorokkal, kamerákkal minden fontos részletet be tudnak azonosítani ahhoz, hogy az objektumnak, a telephelynek a védelmét a maximális hatékonysággal el lehessen látni. Ezek a robotok nem fáradnak, vannak kültéri és beltéri változatok is, kisebb és nagyobb változatok is vannak a Unitree robotokból, így a különböző helyszínekre a megfelelő méretű és képességű robotot tudjuk mindenkinek ajánlani. A 4 lábú robot formának az egyik legnagyobb előnye az, hogy nagyon stabil, és ezáltal ő képes domboldalon, hegyoldalon lefölközlekedni, árkokat átugrani akár, lépcsőzik magától le és föl, és ezáltal olyan területekre is eljut, ahová mondjuk kerekes robotokkal nem lehetne olyan könnyen bejutni. 4-5 órát képes egy feltöltéssel járőrözni, és utána az öntöltőjén magát feltölteni, így gyakorlatilag egy 7/24-es teljesen autonóm működést tudunk megvalósítani ezekkel a robotokkal. A hatótávjuk nagyjából ez a 4 óra alatt 10-15 km, így akár kültéren, kerítés felügyeletben is hatalmas területeket be tudnak járni, és viszonylag nagy sebességgel, akár 20-22 km/h is képesek szaladni. A sürgős helyszínekre is, akár tűzvédelmi berendezés jelzésére is gyorsan oda lehet velük érni, és a megfelelő szenzorokon keresztül, távolról az operátorok meg tudják nézni a robotkameráin keresztül, hogy valós riasztásról beszélünk, vagy esetleg falsriasztási esemény történt, és nem igényel beavatkozást a dolog. Egy nagyon fontos része ezeknek a robotoknak az alkalmazásában, hogy az emberekkel való interakciót azt megfelelően kezeljük. Egyrészt érdemes bizonyos értelemben elkerülni ezeket az interakciókat, hiszen nem tudjuk, hogy az ott lévő emberek hogyan viszonyulnak majd a robothoz. Másrészt a robotnak az elsődleges feladata az, hogy segítsen felügyelni a területet. Neki nem feladata bárkit is megkergetni, elkapni vagy utolérni. Ilyen módon azt gondoljuk, hogy ezeket a robotokat arra érdemes használni, hogy megbízhatóan, folyamatosan felvételeket készítsenek a telephelyről, és ezáltal különböző feldolgozási folyamatokkal, akár valós időben, akár utólag azonosítani lehessen különböző szituációkat. Ami még nagyon fontos, hogy a fix kamera rendszereket és a biztonsági őrök munkáját mi úgy látjuk, hogy kiegészítik ezek a robotok, mert valójában pont oda tudnak benézni, ahová esetleg nem érdemes fix kamerát telepíteni, viszont egy járőröző robot be tudja járni a területet, és több irányból meg tudja vizsgálni az épületeket vagy a kerítéseket, van-e valamilyen emberi mozgás, esetleg van-e túlmelegedés egy készülékben, tehát viszonylag széles körben lehet gondolkozni a megfigyelt események tekintetében. A tavalyi évünk az alapvetően a termékfejlesztésről szólt, és évvégén kezdtünk el azzal foglalkozni, hogy a piaci szereplőkkel elkezdjünk egyeztetni, és keressük a potenciális vevőinket, és szerencsére nagyon sok hazai nagyvállalat kellően innovatív szemlélettel és nyitottan áll ezekhez a beszélgetésekhez, illetve szerencsére sok megkeresésünk is van. Ezek alapvetően kültéri és beltéri telephelyfelügyeletre fókuszálnak ezek a megkeresések, de több építőipari céggel is beszélgetünk arról, hogy az építkezéseknek az előrehaladását rendszeres bejárásokkal hogyan lehetne segíteni. Itt akár föl lehet mérni mind képi, mind lézeres adatokkal, hogy az építkezés a megfelelő ütemben zajlik-e, illetve hogy minden a megfelelő helyre került-e az építkezés során, akár oszlopok, cölöpök, falak tekintetében, ami később nagyon sok pótmunkát tud ilyen szempontból megspórolni az építésnél. Az Axonsoft Hungary Kft. Egy biztonságtechnikai szoftverfejlesztő cég. Alapvetően biztonságtechnikai szoftvert fejlesztünk, és itt jöttünk a képbe, hogy azt a robotkutyát, illetve az azon lévő kamerát
feldolgozzuk a kamerának a streamjét, és ezeken analitikát tudjunk futtatni. Nagyon fontos az, hogy a kutya nem egy öncélú dolog, tehát nem önmagában mászkálva deríti fel a dolgokat, és nem csak és kizárólag a beépített kamerája az, ami veszi az eseményeket, hanem van rajta egy olyan biztonságtechnikai kamera is, ami 360 fokban látva minden oldalt meg tud közelíteni, minden oldalt lát, és azokat a streameket, amiket beküld a központba, azokat a mi szoftverünk feldolgozza, észleli, hogyha valaki rosszul lett elesett, észleli, hogyha legugol valaki, észleli azt, hogyha tiltott helyre behatol valaki, betörést követel, mivel össze vagyunk kötve a riasztó és a tűzjelző rendszerrel is, ezeknek a jelzéseit is tudjuk venni, és így tudjuk irányítani is a kutyát egy azonnali beavatkozásra, egy oda felderítésre, oda tudjuk küldeni a kutyát. Ez az a szoftver feladat, amit mi látunk ebben a projektben, és tulajdonképpen az, hogy a robotkutyás cég minket megkeresett, ez azért volt, mert nekik is kellett egy olyan háttér, amelyik a feldolgozásokat megcsinálja, a riasztásokat kiadja, különböző ajtókat, ablakokat, egyéb dolgokat vezérel, és ez lennénk mi, az Axon Soft Hungary. Az elmúlt 5 évben 2 nagy problémával szembesültünk a személy- és vagyonvédelem területén. Az egyik a kiugróan magas, gyakorlatilag rezsióradíjaknak a változása. A másik nagy probléma az utánpótlás, mert ahogy a társadalom is öregszik a szakma is, a fiatalok részéről nem nagyon van utánpótlás, és sajnos a meglévő állománnyal elég nehéz együtt dolgozni olyan szinten, hogy a megfelelő technikai képzettségek meglegyenek, hiszen egy vagyonőrnél nem elvárás az, hogy csak ül egy pultba, hanem épületfelügyeleti rendszereket, tűzvédelmi rendszereket, vagyonvédelmi rendszereket kell kezelnie, ami egy viszonylag nagy kihívás mondjuk egy előregedett vagyonőri réteg számára. Mi, mint az Icon Real Estate Management Kft., aki ingatlan üzemeltetéssel foglalkozik, és az ország egyik legnagyobb üzemeltető cége vagyunk, pontosan ezért elindultunk a alternatív vagyonvédelmi megoldások felé, amivel gyakorlatilag a humán erőforrást valamilyen szinten csökkenteni tudjuk, viszont ugye egy kis technikai akadályokba ütköztünk, hiszen egy bizonyos idő után már nem lehet annyi kamerát berakni egy ingatlanba, hogy minden sarkot figyeljünk, és akkor ismerkedtünk meg a Nortemzének gyakorlatilag a robotkutyájával, ami teljesen alkalmas arra, hogy körbejárja az ingatlant, a rajta lévő kamerák, hőkamerák segítségével detektálja azt, amire nekünk szükségünk van, és ezen túlmenő, hogy ne csak egy mozgó kameráról beszéljünk, ugye az Axon Softnak a szoftverével gyakorlatilag kombinálva kapunk egy olyan robotkutyát, ami már valóban értékelni, elemezni tudja a látottakat, és a beépített analitika AI segítségével gyakorlatilag intézkedni tud, segítséget tud hívni, értesíti a megfelelő szolgálatot, kivonuló szolgálatot, tűzjelzőközponttal kapcsolatot tud tartani, és mi ebben látjuk a jövőt az elmondottak alapján.